Csík, ne tudjuk semmit.
háza, áldott tiszta ház. Akkor beszélj, szálljad a rókját. Mondom, az ajtékkal nem kedvelik, de állította a ház. Vigyázok én, ne félj. Most is imádkozik, hát vigyázzon én. Vigyázok én, ne félj. És köszönöm, amit mi bérünk tesztek minden jót. De létes erős mutatok. Mégis háláljuk, drága anyja. Sok csókai, az nem tud valam. Parancsolj, itt a fogadó. De tudsz, hogy elvettél csak? Az úgy jövén is, nem csak úgy. A szóper itt a kisfiamban én. Hogy jár a szájad? Lassabban, fiú! Ahány az asszony, tudjuk a jót. De köztük a legbölcsebb is hív. Így vajon kéri bölcsünk éve. Hallgatni bókot, ezt egyé sem mondja. Dícsért, tömjéles tízet. Százszónak is vége, a kocsánnal a hálát gyilkávulatában mi mindébre megyünk. Mert nincs csak arra büszke, ilyen nincs. Szília okos nő is, elköltse tiszta. Mert ki nem fogsz egyhamar, dancsos beszédet tőkkel venni vissza. Tisztes házától menten elzavar. Cifra szóval tömjél néki nem kell. Hát nem sovalja fejét a hatot. Nem csak kenyérre lejt az ember. Majd ennek álljon el a hatot. Jaj, megnézzem, szép a házat. De mi, fia? Nem, félsz. Rád, gyűrű, tő, rubítos diadém. Kérjük hajam. Miért nem az enyém? Jaj, ez emelkedő a jó szerencse. És hogy vakít a sorsok drágakőt? Tartás szívvel már nem láttam. Mind nem es hozzá valamit a neves meg összejönnek gyűrű. Ez postó, csak hát én nagyja. Hát? Majd csak elfogadja. Majd. Akármi ilyenkor elkölcsös hideg, csak meg kúrva rá beszéltek. De hogy gyanú ne fogjon, itt-ott nem árt, ha bocsároltok, összeszívtok. Szóval hallgatok. Ki vagyok? Ha már kiházmatázol, gálomolni valaját, túl adna rajta kézen. Hogy vigyázzatok! Mi a Szilvia jövő? Ki ez az ember, és itt mit keres? Idegen kalmár, észteres. Hangyam vagy, ő sárra nagy keresztje gyűrűjel. Megmondtam, hogy ezt láttam, hogy a házba idegen nyer lesz. A pillanatban így vigyázzatok. Azt hittem. Úrnőm, megbocsás. A bűnös én vagyok csak. Én könyörögtem végbocsátásért, ott éppen van néked udvarolja. Akármilyen halom, csak cifranom. Ezzel a sátán intelel a rossz van. Gyerges, kinyom már azt, mi ide hozta. Úton vagyok 9 hónapja már, az őszre féljött a tavaszra nyár. Nápolyra Píza, Firenzére Róma. Vedd meg a falmi, olcsó volt. Kalmár, hazugság, szédítés, mese. Nem kell a barni, nem kell ezt kese. Elég, elég! Olykor haszonnal jár a jótét. Igaz, nem állt a háznál az arany, sok állóké. Hát az sem haszonnal. Neked te egyik cselő. Rajtam fekély a citromással. Mégis találom, nem egybe készült mind a hány darab. Kinek kínáljam, ha nem annak, aki tündöbből, mint épülé van a... És az Itáliában azt mondja, leggazdagabb lesz te meg. Te ki is meg tudom, azzal mit segítesz? Ezt a smaragdot mért szemek közéhez. Melyik az ördetlen? A híres bizáncim is elcsiszolta. Vidd az észre! A bókjaidra sem vagyok kíváncsi. Menj, azt mondjam, megnézni sem mered. A bátor veszélyel szembenéz. De eltűnj ügyesen a bölcs. Nem vagyok hiú sem mostok. Fölös beszéddel, hát időt ne felejtsd. Gyanús a portéket, vidd mások. Gyerünk. Jóságos segéd, vajon esett? Semmi. A holmimat szeretném összeszedni. Kérlek, ne mesélj, hogy egy segítség. Megvan minden. 10, 20, 21. Ez csak 29. Hiányzik egy nagy ritó. Ez valamennyi köztük legbecsesebb. Édesebb érzi. Átadatosabb. Szíria, vedd meg! Vedd meg ezt az egyet! Mit ezt az egyet? Vedd meg valamennyi! Azt mondja, olcsó vagy, milyen ember? Fogd is tök a nagyon szentség, szíria, hidd el, jó vagyok. Most meg a legyen, s azon már tudok többi fékezni. Ha volna pénzem, az a rubítos csak ugyan szív. Vedd meg, s mutassa, milyen van. Csak a rubítos, soha fett. Meg ezt a tőrészt, hogy már a palestet tiszta kérjük. Jaj, ne szarad be, Célia, vedd meg! Szép smaragdot nem vagy nem azért sem, ezt a gyűrűt. Így jobb már elég! Csak a rúgított, mondd, mi vagy egyébként. Az ára? Semmiség. Még annyi sem, annak is csak fel. Pénzről beszélj, ne kertelj ki vele, mondd, mi vagy egyébként. Hallgatsz? Számolva csak. 10. Mondjuk kereken. Nem, így nem megy a dolog. Sokan vagyunk. Barátaim vagyok. Számítottitkom nincs. De van nekem.
négy szem között ülni a malkulni könyvben. Hát, ha lehetne, hogy a bölgyek itt. Vigyázz, a szemedet kiváljuk. Jó, jó, megyünk. Majd oda bent kiváljunk, hogy elhozott az összes kutyájuk. Felhoztam a lezerszalagot, és most beszéljünk őről, hogy igen. Mi? Igen? Hogy mondod, Ravasz? Úgy, ahogy érted azt, hogy igen. Az a fiú is maradott rá, és te téve, amit csak kívánsz. Lassan, nem lehet. Egy minden, fogod és maradj a több. Minden, minden? Megháborodtam. Én hallok nagyot, amit van. Ingyen, ingyen itt vagyok. Valon szokás ez, nem kalvás szokás. Ember, gyanús vagy. Úrnő, megbocsáss, nem én adom. Mi azaz, hogy én, és mégsem én. Ki a hátra? Itt találtad jó gazdát, szegény agárnyékével, és annak százszor, ezer szerelmét. Sokat ér, most vagy egy szabad ért, amely fájdalmat enyhít. Te átkozó kerítő, ezt meved, beleállsz magad, ahol emberek, cselédeimmel véres a beletek. Janetta, mondanám, akik szerettek, gyertek, segítség, feladtál. Csendesen, hogy felveled a házat. Még mindig itt vagy, sátán követek. Kívülvalom, túl lefértem kerét, s úgy könyörtöm. Nem magamnak, gazdának csupán, szegény beteg magyarnak. Hadd vissza múló tűnő életét. Már-már valódi, rabja szép szemetnek. Célja hívtál? Ámát. Kérj fel, te is meg. Menj el ásra a templomban utcán Erkélye valót. A gazdát is. Ebbe belepart. Kár volna érte szép és fiatal. Nem esik kész jó, és téged szeret. Mi közöttél? Jaj, nem ismered. Mióta Szentpárt nem utánban látod, se nappal, se éjjel. Sorban beteg, belepusztul a szerelembe. És te öltöd őt. Egy jó szabadra meggyógyítanád. Keserves éjszakáig, hajnalig rólad beszél, hozzád fogászol. Egy szó, csak egy jó szót az engedélem a szenvedő lennek az, hogy egy szót, amely megérti, jó, szerint. Jó szót, mikor bemocsolod, oly gazdó, oly arcritom, ezzel itt. Nehéz, hogy elviszik. Bizony, férfi bölcsesség. Hol fogadatja nincs a bujja szóra? Pénzt az estébe, észre hallott? Az megmondja, akkor a miénk. Akár egy Péter, nem a pénzek. Könyörgünk, úrnőm, ne tétomázz, nem védkezel, ha véle szóba állsz. Gazdám cserébe mit se kér? Úgy segítsek jót, hogy gyümdessen. Mások segítsek, és elkárhoz a pénzek. Mindig ott magadban kisítünk. Az alamizsda sose tűnt. Az angyalok már csak fölhívja, és véletet kér, számunk kéri. Meg. Azt mondod. Azt, a szívedet. Nem a szívedet. Tiszta a szám. Csak hódolás terén vagyok. A Madonnára esküszöm szerelmet. Ahhoz nincs. De hogyha néki alatt, egy szó. Ne. Jöjjön el. Azonnal itt lesz fogadó. Jó. Kárlottál, hamar az es. Petel. Időt, hogy volt elég, nehogy siess. Ráérjen, reggel.
Kicsit sokáig készülöttem arra, hogy érdemes szerint fogadtam. A kis a jó is az öröm. Öröm. Jóságodat nevesülök. Köszönöm. Régóta nem volt részem semmi jóval. A szolgatok. Mi van, nem hallgatsz? Vagy úgy, a hölgyek megzavarnak? Hárman egyenre. Sok az egy hagyar? Csiszolt elmétek csípőt kilait szép hölgyeim, rám az romkár. Fájó sebet kaptam, gyakorta már. Menjünk fel, majd megyetek csak. Ma az a szó, melyik kiért. Nem könnyű bó, nem bizonyos ezen. De tiszta és igaz szó, nem hamis. Miért ne hallanátok meg ti is? Így van, más végez. Így a szó. A szó, mely alkalmon fakad. Oly tiszta, oly igaz, mint te magad. Te vagy a szó. Szabad kimondanom szép nevedet, szépséges civilja. Internél jól beszél a Dalia. Ha van a földön valami igaz, valami tiszta, a Círia te vagy az. Igen, meg vagyok egy mesterjóval. Hallom, beteg vagy. Búcsúz is magad. És azt hiszed, nem ennyi hozz bánatodba, hogyha néktől álltam azt, hogy mi vagyok. Hát jó, beszélj. Nem elég jó keresztény, hogy nem segítenék. A hallgatáshoz több öröm van, mint a szóhoz. Szólnom, hát minek? Ha nem szabad megfogadni, szeretem. Egy szót se erre, megígérem. Szeretem. Tiszta és igaz. Szeretem. Nem tudom, mi az. Megmagyarázza és megérted? Nem, nem biztos. Te se fáradt azzal magad, hogy megfogadj. Hiába mindent hallgatsz. Kit szerettem, elhetsz. Számomra többé férfi nincs. Nem kell a szerelmet, nem kell a ti is. Ti is megérted. Itt a falat kenyér bolyogó. De rég itt ez volt. Féltek, szeretek. Kérőd azóta hatóba szeretném a szerezőt. És most is van egy Marina. Kapd úr, ahol sem megy. Nem engeded a szerelmet magadhoz. Bősz porkolába, zsarnokod az emlék. Nem tűnnek új szerelmet, a szerelmét. Őrizz, vigyázz el. Nem. Fénytől, örömtől elzárt, vigyázz, hogy ne lehess már több és most se boldog. Ja, hogy szakasz. A férfi mindig. Hazugsága csírta, könnyed hazugsága. Kemény a bát, nem esőröd. Higgyed el, tudunk elnél többet is akár. Tudunk viselni, mint hogy Isten ránk mért. Tudunk harcolni Istenért, hazáért. Áldozni életet, ontani vért. Egy asszonyért, egy álomért. Valamiért, ami elérhetetlen. Tudunk tűnni szányszegettel. Van az kesemben kint elportva állni, meg nem irogni, történjen akármi, szemben nyilván. Ez minden? Tudunk nem csak beszélni, elnémulni is. Ha elmondanom, hogy tiltok, mit érzek, hallgatok inkább, és titokba érzek. Ki bűnöm, hogy szeretsz? Ki bíztatott fény, értető helyet keresni ott? Hogy újra bús, vetétség is akarok. Jártál utána, meg se látok. Ne vagy a bűnös enyapár, ne vár. Vádolni nem csupán szeretni merre. Mondd, hogy éljek hangot vigasztaló zenél nélkül? Hogy se jönnél hozzám feleségül? Nem. Mondjam, hogy nem kell senki. Se te, se más. Tehát nem érted, hogy nem szeretnél. Hiába. Később. Te vagy számomra az egyetlen. Rúta, brútja volnál, és gonoszad a kémköves fokolnál. Tudnál, átkozott hamisnak. Téged szeretnék meg még. Isten megállja. Sajnálom, nem esküvész. Kívánom, hogy Isten nagy vállalatodban megsegítse. Hogy megvigasztod, és elvállítsd. Köszönöm, asszonyom. Megyek. De mielőtt elhagynám a házadat, útra volnak tőled egy utolsó nap kegyet. Hadd kérjek tőled. Mit kérsz? Mondd, megfogadom, nem utasítom vissza most. Ahol megadhatom, itt, Piemontban, régi hagyomány, sok százados népszokás, és igen megható és kedves szép szokás, hogy mikor a vendég útra kell, nagy útra, mert ő többé soha vissza nem tér, a házunk nője, mint testvér a testvér, testvéri csókkal búcsúztassa el. Círia utamra is így lesz. Csókolj meg, kérésem csak ezt. Tűnött. Megvan te. Megtagad? Bocsánat, összeszólnom a szabad. Jogosan sok. Tolino, Monterrey, egész pillanat.
Már is megadtam. Én nem magasztom. Vigyázz! Hát mi fog az, hogy csókol egy cserélt élet? Valóra vált a szép csók az égére. Vakoni bírsz, 70. Fizetsz-e van, mikor fizet? Kér akármit. Jó tesz. Eledig könnyű volt a játék. A drága kő hit már van. Legolcsó van, aki adni kész. Nekem keves. Több kell. Ne cifra észre. Mást és többet vagy. Akkor talán még nem tudok. Mindent, amit kérsz. Vélem. Életem. Csak add a csókot, Cília, mi az állam? Megadod? Esküszöm? Esküszöm. A szűzanyára. Pusztuljak el, ha esküj megszegem. Fegyver ne forgass a többé csatával. Bogány raktartó ostorozza a hátam. Azt, amit találja a csúfalába, amit megfogadta, amit dobom. Nem. Te mondtad. És most jött ki az? A csók. Most vagyok a lényeg. Három évig némadik. Amire forró ajánlom lehet a part. Szó elmegy, addig adjanak, amíg a három évben. Hallok. Kesik. Mindaz, mi benned vágy és gondol. Álom, harag, reménység, tréfa. Még is nem semmi. Mikor ne lesz, vagy jelent a sérül, légy néma, mint a börtén, mint elhagyott, mohajt, légy néma mindig. Néma, légy a sérül. Mondottan nem fejtem el. Tudsz tűrni bajt, csapást viselni bármilyen. Nem csak beszélsz, de hallgatsz is, amit kell. Most kell? A szájad lesz. Kellett a csókom, valami sem. Kegy, hogy véle holnap már elítsek, stódítva cifrázt kalandos mesét. Hat, három. Dombó szerelmi Zsoltán muzsikájával ostromoltál. Adtál Rubintot és Zafit. Siket különbe sóhajtottál Rimmelet. Kértél még azt szerintem is, hogy nem. Sokat kéne az, mégsem. Ha állod azt, amit fogadtál, szót, hangot eltemetve, némán gondolsz keserves három évig végül. Mi csókom egy csatokért. A hallgatásodat talán megint. Többen beszél még minden égszerben. Hallgatsz, mondd. Levente. Ó, zöld olajfát!
sarkon át. Úgy vált a büszke hölgyét, vigyázt a ablakát, és mint a zsávatól elfogytám volt. Viszont a jó nevente, és ez a kertekért. Hozzád sietnél, meggyógyítanád. Hozzá? Hová? Pannóniára. Futóbonod, te!
tudunk gyógyítható? Hogy némaságának titka van? Beszélni nem tud, vagy tudva akar, mint szerzetes hitet vagy fogadalom, azt nem is senki sem fedezte be. Az. Ki eltalálja, hogy nyelvén húgolja meg, mi írja van. Jutalma százszor százalra. Megadja Mátyás magyarok királya. Jó, hogy százszor százalra. Azt nézd, jó volna, hogy én valamit. Mutatni kéne. Hely, mutatta már egy év alatt, sok-sok hozta már. Segíteni rajta egyik sem tudom. A néma egyiknek se látta használni. És most mivel? Megmondom, ha megyünk. A szerelem vagy a ravasság. Leghamarabb meg együtt, mint a kettő. Téged nem a ravasznak. Hogy kézzelsz? Akarsz, a néma megtudós beszélni fog. Bolond beszélsz. Meg kell valami, bennünk van. Van benne valami. Ha sikerül, magadnak hódítod Mátyás király. Fél világ király. Hatalmadat ünneplik és csodálják. És büszke lesz egész Itália. Ha sikerül. Beszélj is volna. Én, ha célja volnék, ne kísérteni. Így és dicsőség, kincsel, szörnyű halmaz alatta. Már te is bőven megnyugalmaz. Ha sikerült. Te néked sikerült. Megcsókol akkor sógyállóra. Gyöngyögnek, édes húgognak lesz. Hol lesz Beatrix, ki ott a tróni? Udvarban is lehetsz még udvarában. Ne kísértes át! Mi lesz, ha varázslat nem? Mi lesz, ha Áldás nem fogad varázslatot? Rád adok szert. Ha nem bízol magadban, el se menj. Bizony, beszélj ez a feladatot. Nem mondta meg? Mi fenyeget? Ha nem szólal meg a levente, Sötét Lajos elmehetsz nyakadat. Miért nem szólal? Tiszta munka. A Herceg utcát a király megmutat, s kemény szavával meghozta a törvényt. Jó hadnagyát hiába megyökörjék. Kinek csütörtököd mond rontudása? Kudarca ingyen többé elmefusson. Sötét Lajos kemény kezére jusson. Vitó tövében sírják magát. Nincs kegyelet. Kudarca gyere. No, mi az? 20 000 arany. Szép, nagyon szép. Nem mindegy a mennyi? A feladat csak most kezd érteni. Círja bolond volt? Miért van még bolond? Ha a siker nem adatott ajándék, meg is jut. Akkor szép. Hiszed, hogy meg tudom gyógyítani? Mondd. Hiszem. Tudom. Szevem ragassék, hogy nem segített mondta, ahogy tudok. Ide ajánlok hozzá ennyi. Ilyet mind rá egy jámbor kötelesség, jó? És Mátyás néma hősét szólásra bírni. Érdekes, dicsős. Nem lép az én mondatja. Drága volt. Beatrix mellett udvarolni. Mihely szabad, hogy udvarolni. Ha sikerült. Ha sikerült. Ha nem. Sötét Lajos lábára szólt. Vagy 20 000 aranyat fizetett. Kápitán, utazott. És diátisért. Kocsi, tovább megbízható cseréket kerekíts. És 3-4 fegyveres, ki öltödik, mikor leszáll az est. És kóborkalandok raboljára. Mikor megyünk? Mi van? Indulunk vasárnap. Kalandok, féle. Megtisztem. Majd nem utaztam soha még. Mi is lesz? És ha elveszünk, majd itt kapott vagyunk. Együtt veszünk le mind a három. Pannonia, a jégmező, a jégügye. Az ember megtalálja. Ők mire odaérsz magam? Már nyárban. Igen, ez így jó. Nagyon tudja, hogy hátulunk az elnöket. Megkérem, hogy állja meg jó utomat. És az alánok kedves neki, Isten is megválasz, ő is megválasz. És te Beppo, jól készülsz. Te semmi nem sem válasz. Úgy lesz, madám. Gazdád ne tudja jöttem, hogy aztán, ha meg... Hallgatsz, mondd. Úgy, mint a gazdád. Thank you.
Kihallgatásra rendelt bölcsőjelünk. A kápolnál van. Majd csak fogad. Zenét hallgatok. Ő kísérletében lazdának előtte térbe, hozzáfogászkodik.
Elég ki hozzá, szép olasz beszéltel, biztos? Mit is mondja? Csak annyi, később értem. Ki vagy, mi vagy? Alázatos cserélhet. Szívi edukálatlan. Még oldalatlan gondolatlan. Ilyesenek minnyáján kell. Krisztus vagy. A Szent Atya jól tudja, mit cselesz. Áldás volt a tudatlan. Nem felséges pártfogás a kedvez, hogy virágos mutatja a szívedhez. Kérlek, nyugodj meg. Ostan. Mi az? Sápadsz, tüzelsz, orcán rögtön a sírás. Mi lehet király? Fenséges írás, Cicero nyelvén mennyei igaz. Ó, drága óra! Ó, boldog óra, drága Pergamen, a pápa! Mit üzen? Csodát jelent! Ezt akarod? Ezt. Tudod vagy mert? Tudok hívni, és mert tudom mert. Agárdi Péter régen is van. Valamikor házatlan ide volt. Szívem miatt a régi. Tudom, hogy a korosan.
sok balga, tudós, mágus, kuruzslói, tudályos arca, s elbúlogott, mint szégyenletes kudarca. A sok balga bölcs mit hiáll balgát? De én megoldalakos nénoságot. Ezt mondta mind, s mit hiáll? Ej, téged is csak ellopítak ők. Többet tud a király, mint tudtak ők. Kislőtt a pápa kőrint, Szisztus pápa. Ez nem Adeptus, ez nem alkimista, ez jámborassza, szíve lelke tiszta. Isten nevében csodálkodva lesz, Matthias. Hatalmad vagy csodás? Mi a kis? Szent hitel vagy rakmányos? Ki van? Csak azt. Semmi más. A levegőben szeretet osztom, üres szavak ezt, végre egy nyugodsz. Azt, csak azt, semmi más. Ne végezz, amit ki tudja. Ha tévedsz, s hamis a játék, megadod az állát. Én vállalom. A hóhér bárja párát, miként bitól hitvány férfia. Kiadnak, amit ígér, nem uram. Jó hadnagyom sokáig tűrte békét, jött meg kuruzsdó kókusz-kókuszát. Én nem tűrünk, elég volt, nincs tovább. Legjobb vitéz, büszke Dani. Ingyen kínokra várt, ki nem kiállít? Aki kudarcokkal a halál, tud meg, ha nem tudom. Tudom, kívül. Lázsak a sok hamis proféta, mindabban abba vette a próbálkozást, egymás után mindenhalat. Mióta nem csak a 10 000 arany kecsegne, de büntetőnek ott áll a mitófa, attól csak 20 000 arany várt. Az egy szívem királyom, nem? Milyen nyugodt vagy? Pedig szép fejed lehúd a kockát, ha ügyetlenül. Hiába vagy szép és elégedett, rád is tesszük a kérdést. Ezt hadnagyomnak így ígértem, áldott, kudarcodért halad. Hívasd elő a kérdést, felség is figyel. Tudtam, olasz vagy, már vártam ezt a választ. Király. Adja ég, hogy oly tudós légy, mint amilyen magas. Csak arra kérlek. Majd azután, jöjjön agármi hatnál. Szívedben még valami? Igen. A próba aggaszt? Azt után, hogy 100 csalódás, 100 kudarc után ígérjen gyógyulást akár. Agári Péter senkinek sem állt kipróbálta többé. Senkinek. Nekem sem. Azt mondod is, mert? Baj ez a szerencse. Éppen ezért lesz hagyhatatlan. Miért menne az? Aggódni fog miattam. Azért nem állt, hogy megújjon bajtól veszett. Hogy hóhér veszteténye el is fejlett. Ha nevemet meg sem hallott, meghallja másik. No lám, csak ennyi a csodás hatalmat? Hatalom egy kicsit, a király. Légy velem tudom. Tényleg. A pápa küldött, a pápa megtanult. Bűvös erővel visszakodva jöttem, hogy levegyen a fejétől. Csak akkor lássam meg, kimentem meg, mikor vállalok, hogy végigjárni békén. Magyarok király, ilyen játékot játszani még idézzel? Ha húzd az a szarkány, mit megszerz? Királyom csillag volt. Maga szent atya a nagyfej oroszlán ezt a boszorkány, azok kültek az ám volt a hosszal. És megírtam, hogy... Olasz tanítás. Nem baj, hogy várunk ezt közelé, az jó célkodás. Az én világom jól lehet nem ez. Lássuk a próbát úgy, ahogy kívánok. Így a körök kívánok. Én szeretném, és hogyha kegyes csalások szülne volt, mint jó keresztény, és bátor vitéz, a Gárgyi Péter bűnök megbocsátja majd. De nem én. Életed az állam, jól vigyázz. Király, köszönöm. Vigyázz. Úgy. Jó hangja, Agár Péter. Kegyes király. Isten megérjük a hatalmat, melyen megszólalt néma, s hangjának felé ugye újra cserél. Híres módosan beszélgetek őt. Csak mosolyogsz, jámbor ütemben. Makacsúzódozásod ismerem, próbára többé senkinek nem állsz. De hogyha kérlek, kérünk. Kegyes királyné, vízik és remél. Áld ezt a próbát, áld a kedvemért. Köszönöm. Én is, áld a gárni hadnagy. Ha nem váltja be az áldozat, mit ígért, kezed van, legyen rabok, bűnhődjél úgy, ahogy nevesz. Úgy hát, királyom, hogy az oldalak. Ismertem még. Lá, nem érted? Élő valóság ez, nem kis. Ez a nemes, ez az orvos. Azt mondja Isten. És azt mondja, senki sem tudja nála jobban, hogy a nagy nyilvosság. És tudja azt is, hogy mi a harcsa. Amíg mi itt imádkozunk téged, te áldozunk vele. Úgy, ahogy ígérted. Jó, hatalom. Agyarok. Sárga csatában ősz.
Jézus állat törött. Győztél a levente,
s a győzőként. Jaj, hogy gyötörsz magad? Neked kevés ez? Az életem? A vesztőhely? A hóhér bátoreggel? Oly szót keres, meg fáj és megadás. Boldog leszek, mivel a számomra várom. Mert szó, a hangot hallom, és élek, élek, hátulok. A hallgatáshoz több az erőmítsen a szóhoz. Megmondta egy nevet. Így mondta, így. Te is emlékezett. Te sem felejtett semmit, soha semmit. Sem azt, mi fájt, sem azt, mi elhitt. Neked a távol mindig csak közel. Akkor a csókot mondtál. A csókot, melyet túl sok pillanatban útra van. Jó kék kapott. Én megkérdezem, hogy
csak annyi könnyen, már nem is tudom. Mikor a német nem meghaltam én. Sötét is hazudt az ember. Kivettem nincs. Majd bűnök, megbocsátok. Mindent megbocsátok. Nagy bella, darka, és akkor. Üzenem a hősdolat. Itt rájöttek a barátaimban is szép. Mindent. Világos szívetem, végig családra tört. Boldog életet!
baráni házban. Az élet című, de neked magyarázza. Vaj néki úgy, mint vallottál nekem. Nem én van. Valóban szeretted. Miért nem is tudtad fülébe forró titkodat? Mit írt ki azt, hogy elmondd annak, amit szeretsz? Félsz? Nem mered? Hát talán ő is szeret. Nem szeret. De szeretted. Akkor még nem szeret. És a csókom érted. Jaj, kegyetlen nagy fogadalmat vettem tőled. Tudom. Tudod. Na, te válasz érted. Egyetlen szó. Az, hogy szeretem. Csürte, csavartod, elhallgattad. És ő csak vár és vár. Így képzelem, ha meg tudnál. Akkor nem is vagyunk találkozni. Én már megérkeztem a lelkeket. Én már nem, mert nem szívek. Szívek nem adnak, és kegyelem nem kell. Véled? Nem esik, ő sem ad le. És bűnt, ha tudtam elkövetni bár, úgy halom is. Végeztem. Mint én. Csak annyit veszkessen kezdet. És ha mégis ő? Hiába jó. Már nem lesz. És akkor te mondd meg el, amit mit mondtál. Elmondom. Szeret. És most utasd a szót. Terjük egy élet, barányi házban.
királyom, bohók. Hadd hát, parancsom ezt! Egyszer kimondtam már, legyen rakott, üdvögyön úgy, ahol kereszt. Te így szabod meg. Így királyom. Végén